Na mondja, szeretném. Tessék, vagy. Nagyon finom. Hagyd ott. Tessék, Józsika, Dádika. Ez a jó legalább tudom. Na mit akarok mondani? Tehát tényleg milyen nagy áldás Istenben, hogyha van az embernek egy olyan élménye, bizonysága Istennek kapcsolatban, hogy mink is, amikor benne voltunk ebben a válságos helyzetben, hogy azt sem tudtuk, hogy mi van, de ezért belül, ha utólag már azt mondom, hogy persze elbizonyítottam én is, hogy tényleg már hogy mi van, mert ilyen nagy hír, amikor az ember kap egy ilyen mép, azt hiszük, hogy nagy Istenbe járók vagyunk sokszor, de akkor, jól mondják, akkor tudatik, amikor benne van egy mélységben belekerül az ember, akkor hol van, akkor hitet. És meg is benne, de hála Istennek, én a gincét is észrevettem meg egyébként, hogy azon felül, hogy volt egy pillanat, amikor elkapta az embert az a negatív dolog, hogy az ember tényleg kilátásra, hogy Istenem mi lesz. Igen, möginogott, sőt nem kicsit, hanem nagyon. De a következő pillanatban volt itt egy olyan vívasság, hogy mintha nem történne semmi, mintha természetes dolog volna, hogy ez úgyis jó a vége, vagy valami. És most utólag persze ez a nagy bizonyság, hogy bebizonyosodik az, de én azt látom, hogy valóban, amiről most beszélgetünk, hogy van a testvéreim, hogy betegek, stb. Így meg kell érezni, hogy mint ahogy mondtam, hogy a gyülekezetben azért, hogy eljárunk, és tényleg azért járunk, hogy mindenkihez áldást akarja a családi életébe belevinni, stb. Halljuk, de hát ha nem tudunk odafigyelni az Isten igére a gyülekezetben, és én voltam egy Fleiszendre tanításon most nem olyan rég, vagy Fleiszendre, igen. És az nagyon belépült a szívembe, és ez körülött szerintem, de meg ez örülnék neki, hogyha én mindig el tudnám ezt mondani, hogy csak egy példa, hogy amikor a gyülekezetbe elmennek a keresztény testvérek és hallják az igét, ugye betöltetőznek Szent Szellemmel, az, mint ahogy mondta Fleiszendre, fehér galamb formájában, amikor a bibliai kép előttünk van, hogy rászállok Jézusra a fehér galamb, és elrebbent, ugye mindenki előtte van ez a kis kép. Na most ugyanígy van a gyülekezetünkben, hogy amikor hazamész, több elmész el, amivel, mint amennyire odadöntél, úgy érzed, hogy lemöntek róla a terhely. Igen ám, csak van egy nagyon probléma, amikor kinyitod az ajtórat oda haza, és hazamész azonnal Szent Szellem, mint egy galambfú, elredes. Különböző okoknál fognak, most ebben nem akarok menni. És az a lényeg az egészben, hogy nekünk pontosan ez a feladatunk, hogy ha haza tudjuk vinni azt, hogy odafigyelünk az igén, és az igén gondolkodunk, hogy miről szólt a tanítás, mert nagyon sok keresztény, sokszor vagyunk úgy, de ne legyünk ki, jó se tudjuk, hogy volt. És pedig azért megyünk, azért várjuk a vasárnapot, egy hét van ráadva, azért megyünk el, hogy többen menjünk el, hogy valami azért, ha nem is sok, de sokszor elég így szó, vagy két mondat, mert az cseng az életedben. És ezt próbáljuk alkalmazni az életünkbe, hogy és meg az a nagyon nagy dolog, hogy ez a kijelentés számomra megragadta, hogy hagyjuk a gyülekezeten kívül, amikor bemegyünk a gyülekezeti kapun, hagyjuk kint a Számtól 132 alatt a gondokat, az ott fog várni, amikor kijövünk. Próbáljuk ezt tőle. És tudod, milyen nagyon nagy játékos? Isten. Dávid. Hogy sokszor olyan dolgot, amikor azt mondjuk, hogy hagyjuk ki a gondokat, és mondják, hogy könnyű azt mondani. Nem baj, 6 óra. Hogy könnyű azt mondani. De Isten pontosan ezért nagy játékos van, amit akarsz. Isten az ad hozzá erőt. Ad hozzá lehetőséget, hogy le is tudja tönni. Isten ezért nagy játékos. Mert sokan nem tudják elképzelni, hogy milyen problémám van, hogy tudom, hogy kell ott hagyni a gondjaimat. Hát ha akarod, akkor le tud tenni. Igen. Csak az a probléma, hogy sokszor nem. És itt van a győzedelem, hála Istennek, hogy aki akarja, aki a hitét oda teszi, és én ennek örülök egyébként, hogy az járható, egy keresztény sem tudja elmondani magáról, aki hívőnek mondja magát, hogyha tényleg valamit akar, és ez mindenben így van. Ha Istenhez odaszögezi magát, és az órából itt minden nap eltemeti, akkor itt vannak a Gincinek a példája. Hiába mondják, nincs olyan mélység, ami nem lehet kinyitni. Csak az ember nem gyűjt a mélységből, aki nem teszi érte sem. Tehát ez biztos. És 6-7-8 éves keresztényünk vagyunk, 10 olyan keresztény nincs ebben a világon, aki folyamatosan kudarcban van. Az valami gondja van. Tehát a saját maga vagy nem tért meg szívből, ugye, mert Isten azon, hogy térjél mögött, egyszer vízkeresség által. Tehát a Szent Szellemmel való betöltekezés. És ott nagyon nagy probléma van, az emberek azt mondják, hogy 10 éves keresztények, vagy 15 vagyok, vagy 6 mindig, hála Istennek, és nincs, persze vannak harcok, de mindig a harcokból az a keresztény, aki azt mondja, 2 hónapos kudarcban voltam, győztes vagyok. 3 hónapos, 2 hetes kudarcban, de olyan nincs, hogy mindig cső, mindig kilátástalanság, mert ott valami nagyon nincs rendben. A hit életére gondoltál, ez így igaz. Nem jó van valami, sárkő, és az a lényeg, ami még számomra nagyon nagy bizonság, hogy aki a gyülekezetbe jár, az Istenigét hallja, olyan nincs, hogy Isten ne szóljon hozzá. Olyan nincs, hogy Isten nem mondja meg, hogy neked most
javítanod kell a kapcsolatodat a Marival például, mert haragba vagyunk, most nem így van, de csak így mondom. Mert Isten megmondja föl hozzá, csak nem figyelünk rá. Például megmondja, hogy mit csinálja. Olyan nincsen, hogyha valaki keresztény, hogy nem mondja meg Isten, hogy hagyja úgy, hogy csak a bajába ott legyen egyedül. Ilyen nincs, ez nem igaz. Ez azért van, mert nem is akarja, de a másik, egy alapvető dolog, azt is fölhozza Isten, hogy mi a probléma az életünkben. És sokszor az a baj, hogy nem halljuk meg, hogy Isten miért nem. De sokszor én is látom magam életében, hogy Isten szól, hogy ezt kéne elhagyni egy picikét, visszáll. Csak nem akarjuk tudomást, mert az édesgetjük. És pontosan az a dolog, az a kárt, ami rászakadna az áldás. A kártevő. Így van. És ezt mindenki tudja, csak nem akarja. Mert igen, Nem erre mondják azt, mikor azt mondja a pásztor, hogy két urat nem szolgálhatsz. És azt, hogy elkezded a Bibliát föllapozod, és a kedves, ami neked kedves te számodra, ige, azt megtartod, mert az a tiéd, az, de jó, hát meg el is néz az úr, mert leborulok 77-ször. Melyik 77-ször? Igen, mikor ugyanazt csinál. Tehát el kell csinálni, és azért pontosan a megcselekedni, onnantól kezdve jönnének az áldások az életben. Igen, és akkor azt mondja, hogy hát mert nem szól, másnak az élete baj jól működik, és mit hagytál el? Mert az nagyon kevés, úgy mondta, hogy elmegyek Isten tiszteletre. És mennyivel jöttél vissza? Mennyivel jössz vissza? És azt mondja, hogy igazságban és szellembe járunk, mert elmegyünk Isten tiszteletre. És hol van az igazság az életedben? Nagyon nehéz. Mert ezt senki nem mondta, amikor megtértünk azt, hogy nagyon könnyű a hitélet. Nagyon is nehéz. Azért, mert a mindennapok harcát valóban meg kell mindenkinek harcolni. De győztes vagy, és ezt felejtik el a keresztények. Én még ezt összeteszünk. Én még erre elmondok valamit, hogy nagyon nehéz. Én meg azt mondom erre, hogy nem olyan nehéz, mert elsőnek mindig nagyon nehéz, én meg utána azt mondom, hogy nem nehéz, megmondom miért. Mert Isten pontosan ezért nagyon nagy Isten, mert ha látja az emberekbe a szívedbe, hogy a sajó, te vívódsz egy dologgal, például szeretné valamit az életedben, és tösszök érte, és látom, és tudja Isten, hogy én a saját erőmből nem vagyok képes tökéletes lenni, mert ezt tudja Isten, mindenkiről. És ha te 1%-ba akarod, csak most százalékosan, nagyon picikét 1%-ba akarod, Isten ezt a szívedet lássa, mert az belelátsz, akkor azt mondja, hogy hoppá, én holnap neked abban a pillanatban a 99-et, és itt vagy az a bizonság, akkor kerülsz nagy bizonságban, hogy igazából nem is tettem egy nagyon nagy dolgot, és előtte azt láttam, hogy nem tudtam megoldani a problémát, mert nem tudja az ember megoldani, sokszor azokat, amit el kéne hagyni, vagy akármi, de és Istennel könnyű, és Isten csak akkor adja oda az ő maga részét, azt a 90, ha szabad akaratunk van, ha te oda teszed, és az a baj sokszor, hogy mink azt azért picit nem adjuk oda. És Isten nem tud segíteni. Miért nehéz? Miért nehéz? Azért nehéz, mert az ótermészetetektől nehéz megszabadulni. Persze, én azt mondom, hogy és az nehéz. Isten azért kell minden áldott nap eltemetni. Ha nem is úgy van, hogy ő bajnal, hogy a mai napon is eltemettem az én természetemet, régi tulajdonságaimat, romlott vágyaimat az Úr Jézus nevében, én a mai napon is lerakom. És megvallom a mai napon is a Jézus nevét, megvallom, hogy benned vagyok, tételnek, keresztelkedtem, élő Isten, valló, és te vagy Ábrahám Istene is, az én Istenem. És én bementem, akkor ki milyen kis szavakkal használja. A lényeg az, hogy azért nehéz, mert az ótermészetünk nehéz bennünk, mert gyűn. Mennyivel inkább, hogyha nincs ótermészet. Istennel milyen könnyű járni. Hát csak a jó, csak a gyönyörűség, azért mondjuk jó Isten, mert csak a jót tudja nekünk adni, és így könnyű mellette lenni. És ha minden nap megpróbálod azt, hogy csak egy picit mondok, nem mondok nagyon. Megfékezöm a sok szidalomról a gyermek minden nap. Ez a régi tulajdonság romlott dolgok elhagyása. Ha csak ezt nem mondok, nagyot, mert mindjárt életében volt. Hol ilyen? De Istennél nincs az, hogy mám ez gyilkol, ez máma csúnya beszél. Megszitta eveszt. Isten azt mondja, hogy ugyan utálatos, ugyanaz bűn. De mindig, de így a lényeg Istennél. Tökéletesen sose lesz. Istennél az a lényeg, hogy azt megpróbálom, Uram, én elhagyom a sok szidalt. Uram, segíts! Legyél támaszom a mai napon, hogy kötözzem meg, rágjam meg a nyelvemet. Ezt te elmondtad, de a lényeg, hogy kinyitottad a szívedet és hitből. És ha ez megvan, akkor Isten azt mondja, hát nem hagytad a lényel, ezt kinyitottad a szívedet, láttam most. És így akar, legyen akkor úgy is lesz. De ha nem
És nagyon sok embernek például nagyon sokszor figyeljük magunkba, Ez mindenben is. hogy a régi ember, az új emberben, akkor tudja meg nagyon jó az ember, hogy például a beszédbe változtál, akkor biztos egy újjá született keresztény az ember. Például valaki nagyon szidalmazott, állandóan átkolódott, ha férfi, ha nő, és észreveszed azt, hogy te már megtértél Szent Szellemmel, megtörtél között keresztény, az ugye, és mondjuk nem annyira, akkor már látszik az, hogy új emberünk van. De az jó ember, és a Jóska Alannak a nagyon megítette a film, valamelyikben beszélgettem, és tényleg így van, hogy Isten a Golgotai keresztre szegezte a mi jó emberünket. Ugyanúgy, mint ahogy. És ezt minden nap nekünk is oda kell szögezni, kalapácsunkba, hogy még jöjjön elő. És lehet, hogy nagyon sok ember nagyon jó területen, mint ahogy mondják sok ember, és tudjátok, milyen nagyon nagy probléma, hogy nagyon sokszor nem jövünk arra, hogy igazából mink azt mondjuk, hogy hát én nem vagyok ilyen. Figyelj, beszélünk valamiről, mindenki mondja, megnéznek, hogy hát én nem vagy, hát nem. Sokszor lehet, hogy valaki állandóan átkolódik, meg ugyanúgy csinálja, és ezzel látja az életében, semmi más, mindent jól csinál. És ami nagyon fontos még, hogy volt idem rá, hogy mi hív magadhoz a betegség? Tudjátok, mi észre sem veszed, hogy hívod magadhoz. Elkezd az egyik, amiről beszélnek mindig a tanítók, hogy mikor beszélsz valami, Gábor szokta legjobban alkalmazni, hogy mikor beszéltek egymással, hogy de beteg vagy, én is olyan beteg vagyok, nekem is itt fáj, na most műtöttek ebbe, hívod. Hívod magadhoz. Neked mi keresztények, azért lettünk keresztények, dicsőség Istennek, hogy ha egy ilyennel beszélsz, ne szégyöld, azt mondod, akárkivel beszélsz. Figyelj ide, én azóta nem vagyok már így, és nem tudom magamra mondani, ha még látszik is, meg járnom kell, de Isten megismertem, és én már nem tudom ezt mondani. Próbáld meg te is. Ennyi. Nem kell, hogy most teljes nagy gyógyulás legyen, hogy ezt kimond a testvérednek. Ne legyél avval összhangban, hogy hát én is beteg vagyok, hú, de rossz érzem magam. Ez az emberi szokás különben. Ezzel hívod. Hívod magadhoz. Tudom, miről beszélek a Perestel. Én nekem is volt ilyen nagyon sok. Hogy igenis. Én nekem volt olyan is például, hogy ugye előre úgy, mint ahogy mondják a tanítójaink az Isten tiszteletön, hogy az előre nagy áldások, hirteleni nagy áldások, azok rosszra vihetnek. Picibe. Elbírod-e hordozni? Így van. Na most én voltam egy olyan hogy ha egy ilyen betegséget kapnék, mint a rák, én biztos, hogy jó voltam, meg dicsőség az Istennek, de hívtam is. Én biztos, hogy jövök ki, mert Isten erős vagyok Istenben. Dicsőség Istennek, ez így is történt. De közben azt is behívtam az életembe. Behívtam, és ezt tudjátok, miért nem szabad ebben játszani? Mert mikor eljön az a nap, hogy erős vagyok én arra tényleg. Dicsőség és nagy kegyelem az, aki tényleg ezt el tudja mondani, hogy sikerült megmaradnom a nagy kínba, a nagy aggodalomba. Uram, mi lesz? Fú, most hogy lesz, nem tudok semmi. Hát tám csak nem. Hát nem, mert nekem nem lehet. És ez nem és ez nem mindenki. Nem, most félre ne értsen senki, mert mindenkinek lehetséges minden. Istennél nincs kivétel. Isten mindenkit ugyanúgy szeret. Sőt, neki tényleg még a kintek a személydombon fekszik, azt is úgy szereti. Olyan személyeket meggyógyít, aki azt se tudja, hogy van-e Isten jelenléte. Majd összvasárnap ilyet elmondom. És csak elég egy Isten beszédében kimondod. És meggyógyul az olyan ember, aki soha nem hallott Isten.